A népszámlálás miatt utazó emberáradat szüntelen hömpölygése véget ért aznapra. Az utazók többsége szállást kapott a fogadókban, a többiek házaknál, pajtákban és csűrökben húzódtak meg az éjszakára. A környék elcsendesedett. Az állatok zaját is elvitte az esti fuvallat. Az ég vörösbe fordult, peremén utolsó szikrázva kialudt a tűz, s a nappal lehunt a nagy szemét. Sötét és zord éjjel borult a távoli Betlehemre. Éppen olyan sötét, mint minden más éjjel. A falu kőházai között furfangosan kanyargó, poros utcákban ugyanazokat a dallamokat fújta a magányos szél, amiket nemzedékek óta hallgattak az emberek. Tökéletesen átlagos éjszakának tűnt. Pedig már készülődött a rendkívüli. Hirtelen az éjjel fény szakítja szét, és angyal sereg zengő hangja ki. Dicsőség áldás, ébredj fel Betlehem, mennyből az Isten emberré lett, és eljött, hogy megmentse. Meglássák a jászolát. A gyermekek így hallják minden karácsony éjszakán. Lelkében remegve a pásztor előáll, és kitárt karral zen a menny dalát. Dicsőség áldás, szálljon fel hozzá, ébredj fel Betlehem, mennyből az Isten. Lemondott a fényről és dicsőségről, és elhagyta mennyben otthonát. Dicsőség áldás, szálljon fel hozzá, ébredj fel Betlehem. Dicsőség áldás, szálljon fel hozzá, ébredj fel Betlehem, mennyből az Isten.